A Méd Birodalom. A Méd Birodalom, óperzsaul Mata, görögül Media, Média, Krisztus előtt 7. századtól Krisztus előtt 550 körülig létezett politikai entitás. Északnyugat Irán területén és jelentős szerepet játszott az ókori Közel-Keleten. Bár forrásokban gyakran királyságként vagy birodalomként említik, önálló központosított államszervezetét a kortárs feljegyzések csak részben támasztják alá. Történeti vázlat. Krisztus előtt 858-tól 824 között a médeket először Szalmanenes harmadik asszír király említi, Mada néven, amikor adófizetésre kényszeríti a zagroszi törzseket. Krisztus előtt 715 körül. Deiokész vagy Deioces a görög hagyomány szerint első egységes méd uralkodó, aki Ekbatana alapítását is átírta hagyományként. Krisztus előtt 625-től 585. Küxarész egyesíti a médeket, megszervezi hadseregét, gyalogság, íjászok, lovasság, legyőzi a szkítákat, és babiloniakkal szövetségben Krisztus előtt 612-ben elfoglalja Ninivét. Krisztus előtt 585. A lídiaiakkal vívott háború napfogyatkozásba fut. A Halüsz folyó határnak jelöli ki. A béke házassági szövetséggel zárul. Krisztus előtt 585-550. Asztüegész uralma alatt a központi hatalom megerősítésén dolgozik, de feszültség támad a törzsi nemességgel. Krisztus előtt 550. Második Kűrosz legyőzi Asztüegészt. Ekbatát elfoglalva megkezdi Akhaimenida birodalom korszakát. Politikai szervezet és források. A Méd királyságról szóló ismereteink nagyrészt két típusú forrásra épülnek. Thukididész és Hérodotosz görög írásaira, Krisztus előtt 5. század, melyek késői, néha legendás narratívát nyújtanak Deikodészről, Kyaxészről és Asztügészről. Kortárs Mezopotámia feliratok, asszír királyi feliratok, babilóniai krónikák és a behisztumi felirat, amely a méd törzsek adófizetéséről, lázadásáról és a Niviné hadjáratról számolnak be, ám nem említenek egységes államot Krisztus előtt 7. század elején. A források nem adnak teljes körű képet a méd közigazgatásról, vagy belső szervezeteiről. Bél Alami elnevezés a törzsi vezetőket jelöli, akik az asszír követelések szerint önállóan fizetnek adót. Területi kiterjedés. A méd államalakulat területi határai változatosak. Nyugaton Halüsz folyótól modern neve Kizilurmak Indiáig terjed, a görög hagyomány szerint. Kelet-északkelet irányban elérte a Zagrosz belső hegységeit Maneai és Uratui elleni hadjáratokkal. Bár a babiloni krónikák alapján az asszírok korábban már elveszítették ezeket a tartományokat. Pontos arányok ismeretlenek. Becslések 1,4-2,8 millió négyzetkilométer közötti területet jelölnek. Ekbata, a méd főváros. Alvand hegység lábánál fekvő, a mai Hamadan területén feküdt. Hérodotosz szerint 7 koncentrikus, különböző színű fallal vették körül, ami legendás, de az építésének kezdetét Krisztus előtt 678-ra teszik, Deiokodész idejéből. Akhaimenida birodalom nyári székhelye is lett, mivel enyhébb klímája
vonzó volt a perzsa uralkodónak. Hadászat és külpolitika. A médek kiváló lovasok voltak. Deukadész kelet-nyugati hadjáratait a perzsák, örmények, lídiaiak és babilóniak ellen mutatott ambícióját. A szkíták legyőzése után önálló katonai erőt építettek, a lídiai háborút a Halusz folyói béke zárta. A babilóniaiak szövetségeseiként jelentős részt vállaltak Asszíria bukásában. Utóbbiak kismértékben visszaszorították őket az Ararát és a Haran környékére. Birodalom bukása. Asztüegész centralizációs törekvései ellen lázadt a törzsi nemesség. A belső viszályok meggyengítették a méd uralmat. Második Kűrosz 550 körül hódította meg Ekbatát. A méd állam beolvadt az új Akhameida birodalomba. Örökség. A méd királyság megteremtette az első iráni hatalmi mintát, amelyre Akhameida államszervezete épült. Bár hivatalos méd dokumentumok nem maradtak fenn, a méd, babiloni és görög hagyomány a perzsa uralom előtti iráni egység kezdetét jelzi. Ekbatana a későbbi századokban is jelentős közigazgatási és kulturális központ maradt. A méd királyság Krisztus előtt 7.-6. század Közel-Kelet egyik kulcs szereplője volt. Törzsi eredetű, de lényeges államszervezési tapasztalatokat szerzett, és a perzsa nagyhatalom előzménye maradt. Történeti és régészeti források hiányosságai ellenére a méd örökség alapvető az iráni és közel-keleti hatalmi fejlődés megértéséhez. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!